Na szevasztok, üdvözlünk mindenkit, meg is kezdtük így a ma esti speciális streamünket. Ugye, hát itt van velem Robin, és újra meg fogjuk nézni, hogy mi a helyzet a PoE 2-vel. Ugye most van így a hivatalos bejelentés, és most tudjuk meg a dolgokat, hogy mi a helyzet, mi a szitu, mit várhatunk. Ugye egy dolog a fix, hogy lesz új klassz, ami a Druida lesz. Neked, Robin, mi az első ilyen dolog, amit így vársz a Druiddal kapcsolatban? Mi lenne az elvárás? Hát, hogy Druid, tehát hogy nagyon jók legyenek a formjai, és lehessen csapatni. Én nagyon jól tudja mindenki, aki minket követ, de szerintem már nálad is sokszor elhangzott, hogy imádom a Druidát, bármilyen játékról van szó. Nagyon szeretem, hogy milyen versatilis, nagyon szeretem, hogy mennyi mindent lehet vele csinálni, mindenre jó általában, és mindenben, ha nem is a legjobb, de meg tudja ütni a magas szinteket. Úgyhogy én ezt várom itt is, hogy hozza azt, amit minden más játékban a Druida. És hát azért a Path of Exile-ban ugye még nem láttunk Druidát, úgyhogy nagyon kíváncsiak, hogy ők hogyan oldják meg azt, amit mondjuk a Diablo-ban láttunk, mert sokféleképpen lehet játszani ott is, de igazából maradt ez a három forma, hogy humanba, farkasba vagy maciba játszol. Én nagyon szeretnék egy olyan buildet, ami ténylegesen erősen használja azt, hogy váltogatja a formjait a éppen adott szituációhoz. Egyébként ez nagyon jó, mert nekem is ez egyetlen egy elvárásom, vagyis kettő, hogy ne egy forma legyen, vagy tehát ne ilyen nagyon limitált mennyiségben legyen a forma. Tehát nem szeretném, hogy csak azt a maci forma lenne, mint amit korábban megmutattak. Ugye itt az trailerben volt teaserbe valami farkas, de azt akár az még boss is lehetne. Tehát arra még azért nem mertem úgy nagyon ráhypolni magam. Viszont amit én is szeretnék, hogy tényleg ilyen dinamikus formaváltások legyenek. Tehát, hogyha mondjuk mobility-be belepattan, akkor egy valami kis ilyen kis agilis formát vegyen fel, hogyha valami dev CD-t nyomunk el, akkor tőlem akár teknőssé is változhat, érted? Tök mindegy, tehát, vagy mamuttá, vagy bármi. Én nem bánom, ha maradunk a szokásos formáknál egyébként. Tehát nekem nincs szükségem ilyen vovos cheetah formára, hogy gyorsabban mozog, meg lóvá alakulsz, meg sárkányán ilyenek. Én beérem a farkas és a macival, amik így a tipikus formái. Nem nagyon tudok elképzelni egy olyat, ami tudod, az ilyen egyéb megszokott druida formák, mint a madár, meg az ilyen kis rákcsálók, meg ilyenek, azoknak nem látom nagyon a hasznosságát a játék folyamán, szóval én beérem egy mackó meg egy farkassal, de lepjenek meg, tehát el tudok képzelni valami mamutot, ahogy mondtad, és így előre ront, és akkor egy ilyen stampede buildet összerakni. Path of Exile-ben sokkal több lehetőségünk van a buildelésre, ezáltal a druidát is sokkal jobban ki fogják tudni használni, legalábbis a lehetőségük megvan rá. Igen, az új skillek, ugye biztosan lesznek új skillek, arra én is kíváncsi vagyok, és hogy jól mondtad, ez a mamut forma, ugye most, amikor megkaptuk az előző szezonban az új aktot, ott is van az egyik ilyen szigeten, tudod, ilyen mamut jellegű állatka, ami ott elég jól nézett ki. Mondjuk arra kíváncsi lennék, hogy valami hasonló méretű dologgá lehet-e alakulni, de amit még tudod, mi az, amit szeretnék? A fegyvertípusokból jöjjön be még új. Mert ugye most a skillek eléggé limitáltak, azért is, mert ugye csomó az fegyvertípushoz van kötve, és most ugye ott vannak, és látjuk, mert ott van kiszürkítve, hogy ott lesz a kard, az ilyen-olyan dolog, és kétkezes fegyverből egyelőre, ha jól emlékszem, csak mész van. Egyelőre, hát, és így. Erre nem fog tudni válaszolni, mert én nemrég neked hála megtanultam a PoE 1 működését, kettőhöz azóta nem nyúltam, úgyhogy fogalmam nincs, hogy ott milyen fegyver elérhető, mert még az egybe se teljesen jegyeztem meg. Cserébe viszont ebbe a seasonben nagyon-nagyon bele fogom vetni magam PoE 2-be, pláne így druidával, és megint csak köszönjük szépen, Bence, mert lehetővé tetted azt nekünk és a nézőnknek, hogy csináljunk belőle guide-ot. Én örülök neki, én szeretném egyébként, hogy ez a játék így itthon is így széles körbe így elterjedjen, mert nagyon sokan nem mernek egyébként belevágni, mert hogy én nem csodálom. Megvan az oka, igen, ennek a dolognak, de hát. Egyszer törte le a szarvamat úgy, hogy nem akartam neki kezdeni, és sírva kucorogtam a sarokba stream után, úgyhogy nem csodálom, hogy sokan nem mernek belekezdeni, de egyébként tényleg annyi kell hozzá, hogy el kell dobni az egót, el kell dobni azt, hogy te értesz az ARPG-hez, meg jó vagy a videójátékokba, ha poézol, akkor nem vagy az. Fogadd el! Ez egy teljesen más kategória igazából. Akkor fogod élvezni, hogyha ha úgymond be tudsz neki hódolni olyan szinteken,
hogy igenis, aki ehhez a játékhoz jobban ért, mint te, tőle tanácsot kell venned. És itt most nem magamra és a Let's Level Up-ra, vagy akár Bencére, Redis-et gondolok. Legalább tudok olyat mondani, ahol utána tudtok nézni esetleg. Na, akár, de legalább ennyit, érted? De itt tényleg arra gondolok, hogy azoknál a streamereknél, azoknál a content gyártóknál, azoknál a guide építőknél, van, aki nem csinál belőle a contentet, csak összedob egy buildet és akkor azt felrakja, akik értik, hogy hogyan működnek benne azok a mechanikák, amit mondjuk Diablo 4-ben is ugye elmagyaráztunk. Ja. Ugye a vulnerable, meg az overpower, meg ezek hogyan kapcsolódnak egymáshoz, mert itt is ez a lényeg, hogy itt ugye nem írja ki, hogy most akkor a Global Critical Strike Multiplier és a sima Critical Strike Multiplier között mi a különbség, de ha a guide azt mondja, hogy neked az egyik kell, nem a másik, akkor hidd el, hogy az kell, és nem a másik. Igen, hiába igen. Gondolod azt logikusan, hogy egyébként technikailag ugyanaz. Hát igen, de az biztos, hogy itt azért utána kell járni. Én remélem egyébként, hogy itt a mostani seasonben nem nyúlok nagyon mellé itt buildek tekintetében, hogy én mindig más buildet játszom, bármelyik PoE szezonról van szó, és egyébként a Diablo-ban is mindig ezt követtem, hogy egy olyan buildet akarok játszani, amit még előtte nem játszottam, vagy esetleg túl régen játszottam Diablo esetében. És az előzőnél, megmondom őszintén neked, ez a melee dolog, ez nem volt rossz, de voltak a skillből fakadó olyan dolgok, hogy elakadt, tudod, ilyen a skill magatartát, a terjedése. Tehát voltak ilyenek, hogy ott úgy ki volt dőlve egy ilyen struktúra, és nem ment át, tudod, a túloldaláról, de engem meg átköptek a mobok, de hát mert az ilyen földön terjedt ugye tovább, és egyszerűen nem volt összekonnektálva, vagy ott volt egy ilyen folyó, vagy valami, és akkor ott nem ment át, és ez jól hangzik így egyébként skill fantasy-ba, hogy ez így milyen király dolog, hogy ez így működik, de amikor ott van, és tudod, te nem tudod sebezni a mobot, ő meg lő téged, akkor ám a kurva anyját amúgy is, már nem azért. Minden egyes estében, amikor leülök poézni. Igen, tehát, hogy akkor ez így, és akkor tudod, megnézel egy izét, hogy akkor jó, akkor felmegyek, mert ugye vannak a highlightok, és megnézed, és más olyan buildje van, hogy az egész monitort üti, nekem meg célozni kell, hát akkor úgy érzem, hogy... valami nem jó. Igen, ez lehetett volna másképp hát is. Igen, ezt sok átérzem múlik a teljes builden. mértékben. Igen, úgyhogy valami olyan buildet akarok most, ami early-be beszkélel, tehát mert ez a mostani egyébként, ez az elején eléggé használható volt, viszont a tényleges erejében nagyon sok currency-t kellett belefektetni, és én el sem mentem addig a pontig egyébként, ahol már ilyen tényleg felvette a versenyt egyébként a nagy meta buildekkel, úgyhogy, mert az valami ilyen eszméletlen mennyiségű, ilyen több száz divine-ról beszélünk, tehát és azt mondtam, hogy akkor ezt most elengedjük ezt a dolgot. Na, amúgy például engem ez fog meg nagyon, hogy ugye én is együtt kézenfogva végigvittél az első karakteren, a kis Poison Animated Weaponunkon, és tök jól sikerült, tök jó lett a build, tudtunk vele farmolni, működött, megtapasztaltam milyen is ez a játék. Felbozdulva ezen ugye megcsináltam a sajátomat, a Cyclone Slayer Duelistet, ami technikailag a Whirlwind barbár, tehát nem kell itt szépíteni, ez egy Whirlwind build, és tök jól működik, nagyon faszán sikerült összehoznak. Az Animated Weaponból összegyűjtött currency-t elköltöttem arra, hogy na akkor upgrade-eljük. És ugye a tegnapi streamünk az erről szólt, hogy akkor azt szépen leteszteljük, megnézzük a kiszedett 17-es mappot, Ubermévent, egy-két 16-os kokszolt mappot végignyomunk, hát és 40-50 divine elköltése után is olyan szinten inasba lettem rakva a boss fighton meg a 17-es mappon, hogy azt szerintem élvezet volt nézni, vagy éppen, hogy kínszenvedés, nem tudom, ezt a nézők eldöntik maguknak. És annyira tartok attól, hogy itt van egy olyan, nem is skill cap, de egy valamilyen fal, amit nem értek, hogy hogyan tudnánk áttörni. Érted? Tehát, hogy nem érzem azt, hogy mondjuk ha még 100 diványt elköltenék ebbe a buildbe, akkor az megoldaná ezt a problémát, mert nem a damage-em a rossz, még csak nem is a túlélésem a rossz, hanem vannak egyszerűen olyan ability-k, meg olyan mobok, amik így egyszer csak így megjelennek és meghalok. De hogy így 0,2 másodpercem sincsen reagálni arra, ami történik, és egyszerűen nem megy. Tehát lehet, hogy van, aki ettől gyorsabb, de... Hát ez egyébként ability függő is, tehát van olyan, hogy
17-es mappon például van olyan ability, ami fixen azt csinálja, hogy egy ilyen golyó így követ téged, és ha azt nem látod, hogy utolér, az fixen megöl. Tehát az azt nem számít neki, hogy 5000 divány van a karakteredben, vagy 10. Tehát, hogy ott a 17-es mappon vannak ilyen insta halálos dolgok. Igen, ez jó, csak ezzel nincsen baj, ez tökéletes, hogy minden indikálja valami, hogy ez jön. Hát igen. Tehát, hogy érted, így is tehát konkrétan a játékban nem lehet beállítani, hogy lásd a sebzésedet, mert így is annyi minden van a képernyőn, hogyha még azt is kiraknák, mint Diablóba, akkor kész, vége van. Nézzük. Na lássuk. GGG, mondjad, Path Mizu. of Exile 2, and welcome to GGG Live. Today we're going to show you an exclusive reveal for what's coming next for Szerintem ezt Path of Exile felvették egyszer, 2. és mindig leadják Push előre. drops are enabled on today's live stream, so you'll be able to claim your Verdant Wilds dodge roll effect by following the instructions below. Ez a drop, Now amit today it's kapunk. finally Ez time az to show effekt. off a new class that we know everyone in the community's been waiting for. So let's roll the trailer for Path of Exile 2, The Last of the Na Druids. nézzük. Én nekem ez tetszik, hogy van trailer, hogy nem csak beszélnek róla. Na nézzük. Tatezdó. Egy pénteki átmutatott éjszaka után. Well. Igen, minden péntek esténk. You lost, fella? Hey, we're talking to you. I asked you a question. Ez lesz a druida, figyelj. Így átalakult pofán veri, mondom. Jönnek a rituálok. What's wrong with them? Nagyon úgy néz ki. Az egy nagyon csini He's lost maci his volt. bloody mind. Na, erről van szó. Oké, az ott formváltás volt. Ott a farki is. Igen. Wolfpack, aha, Petet. Mekkora kis visszahőkölés volt az. Jól néz ki a tornádó. Aha. Sárkányforma, azt nem mondod. Na hát erre nem számítottam. Igen, én sem. Jó, eddig mondjuk ugyanaz, mint a Werewolf hozzáteszem. Jó, már nem. Na nézzük az új ability-ket. The Last of the Druid. Oké, elérte a chill effektet, tehát hogy kirázott a hideg, úgyhogy well done. I will find you, Eve. Na nézzük. Now, as you can see, the Druid is a shape-shifting elemental spellcaster. After his fellow Druids were destroyed by the King in the Mists, the Druid lost his humanity in the forests of Ogham, where he wandered for years as a beast. Now, finally reawakened, he's determined to find his lost wife and regain his humanity. The Druid has been one of the hardest classes for us to design. As well as having human spells, he has 3 animal forms, and we wanted to make sure that there were interesting combos between all of them. The Druid is our first hybrid strength and intelligence class. That means he needs to have the ability to use spells and attacks. As a human, the Druid typically uses magical staves to harness the powers of the earth and the natural world. One of the first skills you will learn is the ability to create small volcanoes from the earth. This skill spits out balls of magma at your enemies, and will continue to do so for some time. While the volcano is active, turn into an animal and wade into melee range. Az mondjuk jól néz ki, hogy akkor körbe lehet kájtolni, tudod, hogyha éppen valami erősebb Johnny-val fájtolsz. Az eddig passzív damage. Van egy az a medve, már bocsánat. Well, the answer is a new weapon type that druids use, animal Talizmán, talismans. ez a weapon típus. When you equip an animal talisman, you can choose which animal form you would like the talisman to represent. Depending on what you choose, ez you'll be weapon given that swapos animal's lesz basic minden attack as a egyes new skill to verziója. equip. For a bear, that's more. Erre lesz hotkey, To turn into a remélem. bear, simply use the skill. Your character will instantly transform into a bear and attack. If you want to change back to a human, just cast a spell. Akkor jó. You will instantly swap Jaha, back and értem. custom. Bocs, csak a talizmán azt határozza meg, hogy melyik között tudod aktiválni. Igen, csak mindegy, majd utána kitérünk rá a kérdésre. In order to allow for hybrid melee and caster gameplay, most of the skills you use in your human form last for some time and aid your animal skills in some way. The volcano we used earlier will emit more molten balls whenever you hit it with a slam, making it perfect for use with your bear form's furious slam.
While in bear form, many of your abilities use rage. There are a lot of ways to generate rage, but the easiest one is simply smash your enemies with maul. Your bear form can also go on a rampage, stomping the ground as you demolish your foes. Mi van, hogyha lent van ilyenkor közben a The more rage you have, the longer the rampage lasts. kis And doing magmás it over a cuccok volcano folyamatosan makes it even robban? better. Igen, ezt mondta, hogy Aha. a supportolják egymást a skillet. Ó, az jó, na ez jó. Most át tud menni és tud Ó, stampedelni ez jó, körülötte. ez jó, ez jó. As you consume Sőt, rage, én azt is your el tudom bear képzelni, form hogy will lesz olyan generate build, ahol endurance mondjuk ezt a charges. magmát These can be berobbantod used azzal, with hogy skills lecsapsz like a földre. Ferocious Roar. Ferocious Roar is a war cry that empowers your subsequent attacks to break your opponent's armor. The more endurance charges you have when you use it, Mi az a the more cápa empowered kagyló attacks you will kutya get. vadállatot? But Ferocious Roar has another special feature too. It's a meta gem that allows you to socket any Warcry gem from another class into it, giving you the ability to use these skills as a bear. Use the Warrior's Infernal Cry skill to make Nice. your enemies explode. Ezzel nyitják ki majd a hibrid mechanikákat. Aha. Or use Seismic Cry to stun your enemies and double up the number of slams you do. Szóval ez merült föl bennem, hogy ugye például casterként nyilván ez a talizmán nem You lesz can olyan even use it with hatékony Ancestral fegyver, Core, mint egy a skill that staff turns you into the például. Fire God. Tehát a Ja, weapon lehet. staffot Ever wondered aktívan what the Heroic használnod God of kéne War would look majd. like if he was a bear? Well, Ja, wait, lehet. Legalábbis így nekem ez az első gondolatom. Finally, build up enough rage and you can use one of the bear's ultimate abilities, Walking Calamity. This skill Amazing, summons a yeah. storm of fire around you for some time, while generating even more rage to power your other abilities. A true Na ez bear elég jó, és apocalypse. ennek mi a CD-je? Now the bear is known for being a slower and more lumbering animal, Minden with CD slower ever. attacks and heavy slams. But what if you want to turn into something a little more nimble? Well, let's check out the second animal form for the druid, wolf form. For the wolf form, we want it to go fast and furious. Even just the wolf's basic attack will leap forward and rake his foes. After attacking, the wolf stands up on two legs, but after running for a short time, he goes back on all fours, allowing to move more quickly between packs of enemies. The wolf has a lot of cold attacks based on his association Ezt nagyon with the szeretem, moon. hogy mennyire And the figyelnek first of ezekre a these is lunar részletekre. assault. Ja, Hogy igen, visszaáll a ez farkas szép. négy lábra, amikor mozog. After they're frozen, use your basic rake attack to knock shards of ice off your enemies, which land on the ground nearby and explode. If you want to get into battle quickly, you can use your pounce attack. This skill leaps at a target and applies a mark to them. Killing the marked enemy will summon a wolfman into your side, allowing them to Gyengébbnek fight with tűnik you. damage ügyileg, mint a Mark and mackó. kill as Igen, many igen, enemies igen, as you igen, can to igen. build up a sizable pack. While an enemy is marked, your wolves will prioritize that target and do more damage the more wolves you have. So make sure you keep your pack Viszont strong. gyorsan üt, úgyhogy lehet, hogy lehet valami... Now one Ja, problem hogy you be might tudsz run into hívni egy is your wolf falkát? can die in boss fights. Ja, jó. You often don't have any enemies that you can mark and kill in order to regenerate your pack. To deal with this problem, you can use cross slash. Minionos farkas Cross Druida slash bír. jumps backwards and does a vicious Érdekes double lehet slap. valami poisonos megoldással, mert elég gyorsan üt ahhoz, hogy egy nagy stackes poison fel This lehessen allows you to bírni pounce to mark an szerintem. enemy and then Igen, summon a bár wolf nekem nagyon even inkább without ilyen killing. ice stílusúnak tűnik. Cross slash Igen, also has igen, another igen, de hogy feature. valami hibridet hátra Remember bele those lehet ice vinni a fragments from buildbe. before? Well, cross slash will propel any ice shards on the Valami ground káosz towards a single damage-es target. témát. First, freeze your Lássuk enemies ezt. with lunar assault. Then rake them to create as many ice fragments as you can. Then follow up with cross slash to generate a field of icy explosions to obliterate your enemies. If they're still alive after that, your pack of wolves can finish them off. Jól néz ki a hátraugrásnak az animációja egyébként. Igen, igen, nagyon szépen megcsinálták az Just like with the animációt, bear's ez raw skill earlier that allows you to use nem lehet skills from other tőlük classes, elvenni. Pounce is also a meta gem that you can socket mark skills from other classes into. So for example, you might want to try adding freezing mark from the monk. Szerinted lesz újak? After pouncing at an Hát szerintem enemy, nem. cross slash to explode the mark and gain extra cold Egyébként Most már szerintem nem. most került be a 4. Igen, szerintem nem kéne új. The wolf has many other ways to go all in on cold though. Using Például the én még nem is Arctic Owl játszottam Warcry vele. will allow you to add cold damage Mi and majd most Elég fogjuk hosszú. megnézni. Elég Az új hosszú Druidával. amúgy. Wolves as Elég well. hosszú, de kurva jó. You can also use it to freeze Nice enemies that are spoilers. close to being frozen, making it Spoilers. much faster to use your other combos. Finally, the wolf also has the ability to call down the power of the moon to transform into an Arctic werewolf with Ú, ez lunar jól néz blessing. ki. In this form, you move and attack more quickly and deal extra cold damage. Consuming rage Szerintem will még most extend the nem lesz duration ilyen of your poisones Arctic wolf form. kombója So you could amúgy. try a Lehet, hogy az hybrid elején bear csak wolf így build if you want to natív Szerintem van. most még skill to its megcsinálták full ezt az effect. ártikot, és majd most elkezdenek kísérletezni azzal, hogy legyen a többi elemre is.
nekem ez az ability az, ami azt sugallja, hogy túl sok effortot raktak bele abba, hogy ez a Frozen stílusa meglegyen, hogy másik összerakjanak hozzá. Ja, egyébként ki akartalak javítani, de szerencsére Mr. GGG megtette, hogy ez nem tárcsány. And slash your enemies with your lethal talons. If they're close to being stunned, you can blow them off balance with a blast from your wings, causing an explosion of damage. After the battle though, it's time to feed. Devour the corpses of monsters to create power charges. And this is when the wyvern's abilities really come online. De jó. When using És rain, power charge-ot kap belőle. Aha, az to tök jó. charge up your wings with lightning. És nem is rövid időre, a 15 szek az jó. But it allows you to turn this melee Jó, skill into a gyorsan much csinálja. larger AoE attack. Meg jó szélesen üt egyébként a farkasba, az Once your nem wings are tetszett kicsit, charged, hogy... your wing blast will also do lightning explosions. Igen, ez elég single targetes. De Igen. nekem pont ezt tetszik benne, hogy amivel én szenvedek az az, hogy ugye a bossoknál gemet meg egyebeket kell cserélni az egyben, mert a single target nem nagyon elesik. És itt meg lehet oldani különböző formokkal. Well, you wouldn't be much of a dragon if you couldn't breathe fire after all. Rolling magma is the first of the wyvern's breath attacks. Rolling magma, ajj. These balls Mondjuk azért ez nem szar. Mondjuk az jó, amikor rádobja a meteorra. But that's not all you can spit. You have something a little Yes, nastier in that gullet of yours. Aha. Az igen. Spitting a barrage of oil at your enemies will cover them in a viscous sludge that makes them easier to ignite. If you have power charges though, plant your wings in the ground and vomit a barrage of lightning infused Túl projectiles. lassú ahhoz, hogy az Power charges endgame-ben you have, the működőképes longer you can legyen. do this for. But make sure you keep your foes at range. You're vulnerable to melee attacks while channeling this skill. In order to help with that, let's take a quick Kíváncsi leszek, diversion igen, back to hogy some az of your attack human speed-el ez abilities. hogy fog scale-elni. Hát meg ő is mondta, hogy figyelj, hogy ne legyenek a milliben, mert sebezhető leszel, ugye nem tudsz mondani, nem tudsz semmit. Hát most az ilyen képernyő sarkáról vánsatoló abiliték a 16-os mappokon, azokkal mit fogsz csinálni, ha elkezdesz itt köpködni? Why is that useful? Well, of course, things that are wet are easier to shock. Use it with lightning damage from your wyvern form to enhance your damage. Aha, tehát a vizes dolgokra nagyobbat sebzel az áramképességet. Ezért tetszik. Ja, ez jó. Ez az element ez jó, amit beraktak. Már az elején is jól össze volt rakva. Hogy tornádok föltették a tüzet, meg ilyenek. Ez is tök jó, hogy az ilyen nature ability-t is beizéli, olyan, mint hogy öntöznéd a virágot. Jók ezek a csápik egyébként viszont. Igen. Now then, with our enemies sufficiently subdued with our plants, time to really lay into them with our lightning-infused barrage. Ó, lehet ám itt hibridelni. Ja, így már setupolni kell, érted? Ez tök jól néz ki, de mikor lesz erre idő? Hát nem tudom. Mert így most Act 1, nem tudom, Hát igen. búzájában a 7-es szinten persze megcsinálom. De hát az endgame-ben nem így fog kinézni. Végre nézd meg, hogy a környezetet is leégeti. De ez eddig is így volt. Nem fel se tűntik-e. Ezt a területet én kimondottan sokszor lehet cleareltem itt teljesen. Aha, totemek itt vannak. Az ugye van a totemes build, az Pro1-ben is van, én azokat szerettem egyébként. Az a jó, hogy könnyű a boss fightokkal, az új bossokkal fightolni. Mert addig a totemek csinálják a passzív damage-et, ami eddig igen. Mondjuk én azt egy sámán klasszal raktam volna be így, de mindegy. So it's pretty easy for the druid to get the charges needed, but they're also available from quite a few other places as well. I'm sure we'll be seeing a lot of different spellcaster classes thinking about how best to take advantage of these. Now, of course, along with a new class comes a bunch of new support gems. We've added over 30 new supports throughout the game. I'll show you a few of the cool ones here. Fan the Flames can be added to any wind skill to spread fire from one ignited enemy to the other enemies behind them. It's great for the wyvern's wing blast. We can also use it on many other classes with wind skills, like the twisters on the Ez tetszik, hogy nem csak egy kap, hanem akkor többi helyre is be tudjuk akkor. Ez tényleg jó, hogy a móknak arra a szeles kijébe szétszergetett. Hát ott a poison. Úgy kis poison spec aztán. Jó, de ezt nem a werewolfot akar rakott fel. Igen. Ez milyen jó, földösen viszi tovább a kis pórákat. Igen, ez király.
And the sorceress might Ja. like to use it with fire De ez spells. eddig is így volt. Mondjuk azóta azt az... Már Az csak a elég száfak jó hiányzott volt. belőle. Echoing cry causes your warcry skills to echo. They will repeat a couple more times with a delay after you use them, giving you more empowered attacks. Aha, Use az it for the druid's Pellekó, az animal jó. form warcries, Még egyszer or the elnyomja. warrior for a nice power Hát de ez a borkrályoknál, hogy tovább ekózik. Nem rossz. Mondjuk van Grounding damage-elő shocks causes warcry, vagy monsters in lesz. shock to turn into Van living olyan Tesla build. coils, arcing lightning to nearby enemies. You could use it with your empowered wings for an extra damage boost. Látod, But milyen it's lassan also öli great meg with őket? any other Aha, shocking igen, spell. igen, igen, Én igen. értem, hogy kemény meg baszó, de hát már mióta küzd ezzel a pakmobbal? There's a whole pile more, but we'll leave those for you to discover. Now with a new class comes new ascendancy classes. The druid Na will have nézzük two az options for now, with the ascendancy-kat. third being released later. The first Aha, class tehát is 2 the lesz, és a shaman. harmadik majd később. The shaman channels Itt a nature's sámán, elemental tessék. fury and can harness Jó, rage csak a as a druida spell. nem sámánnak. Tehát én értem, hogy egy helyről nyerik az erejüket, de az két By külön allocating két druidic külön champion, tanulás, you gain érted? spell damage the Tanítás. angrier you are. And with furious Hát wellspring, itt ez you most generate ebből jön rage az egyik a continuously másikból. and can spend it to empower your spells. With the knowledge of the Asmerian Magi, the Mondjuk, shaman nem can rossz. harness untapped power from runes and idols. After allocating wisdom of the Magi, you will notice that all runes and idols have extra mods only available to the shaman. These new mods unlock countless new possibilities for enhancing your build. You can also allocate Bringer of the Apocalypse, allowing you to become a walking natural disaster. After dealing enough elemental damage, storms of all elements rain around Mutasd you, azt az destroying all who apokalipszist. would face nature's fury. Ó, minden is, minden There are other elementál. abilities for the shaman, but I'll just show a few from each class for now. The other druid Mondjuk ascendancy is ez Oracle. totemekkel kombinálva, meg egy tornádóval, ami felszed mindent, az nem utilizes this in rossz. combat to gain massive advantage. Az Oracle a másik. When taking Fateful Vision, you will see visions of your future self using specific skills. If you decide to follow this path by using the skill yourself, it will do significantly more damage. And with Converging Paths, at a critical moment in battle when a monster is vulnerable to freeze, stun, or electrocution, the Oracle can use Moment of Vulnerability to see a vision of the enemy's future, and then merge it with the current timeline, allowing him to deal damage to both. Hogy oda kell One of my húzni, favorites. ahol You annak a first become an izéje oracle, van, you az notice over ekója. 130 new extra passives. Leprogramozták appear in azt, the hogy druid egy section of the tree. jövőbe látunk By allocating the karaktert, unseen és path, egész you use jól. your power of foresight to learn from alternate futures and gain skills that would otherwise be unavailable to you. For example, self-sacrificing allows you to be able to summon more minions by reducing the spirit costs, with the trade-off of making your reservation skills cost more spirit. Or Corruption Endures, which allows oracles to have a small chance to avoid death. Lehet cheat-det Both the képesség. druid ascendancies offer Az interesting and Oracle-nek. unique ways to gain Az modifiers that nekem no jöhet other is, classes can így get. egyből. So we're expecting a huge variety of build possibilities from these. Now there are unique talismans for the druid to use as well. Na, az Ascendancy-ban This one was már egy particularly kicsit cool. jobban meggyőztek, mint az Fury of the eddigiekkel. King turns your Mind a bare into a kettővel. fire demon, converting most of Ezért your damage to alakított fire. a talizmán. As a demon, Fire you can use Demonnál. molten crack. Kajak csináltak egy ilyen Jumping Diablo slam attack kopit. leaves fishes around. Aha, igen, egy mini This Diablót unique a medvéből. also continuously De Felvezett olyan, mint egy talizmán. medvét lát volna Allowing meg you to use your Diablo. ultimate abilities more easily. De, ja. Now, of course, the De még druid nézd meg a isn't the only talizmán thing we're kinézetét, még az is for. olyan, mint We Diablo still have feje. a bunch more to show. With every new release, we create a new league with new mechanics, new pinnacle bosses, and with a new story to tell. And this time is no exception. So let's roll the trailer for the fate of the Vaal. Mert ez a Fate of the Vaal, ez a szezon témája. Igen. Az előző az csak a patch témája volt. Így van. But in the dark, machines still churn. Mondjuk ez a keresztbe visszaugrós vágás, ez király. Igen, az jól lesz ki. And with it, Ó, templomépítés felupgrade-elve, tudod, amíg volt a izé, még csak na, hát ez még már jó durvábban. version. Ezt már el tudom képzelni, hogy szívesen játszom. past again and again. Alter the temple, uncover its Felrakod ki egy kis szobákat, és ott a boss Beépíted meg, hát ez milyen Ja, ja. király. De erről mintha láttunk volna már valami kis teasert annak idején. A legelső trailerben volt valami Aha. hasonló. Igen, Hogy igen. ledarálja azt az embereket. my queen awaits.
Aha, és akkor új bosszok I is beg benne of you, persze. hear me. Hát nyilván. The beast cannot give you what you desire. You may have studied it, Doriani, but you do not know it like I do. It adores me. Come now, give unto me your desire. At last, fulfill my soul. Oké. Of the war. December 12, az jövő hét Jövő péntek, hét, ugye? igen. Game director Aha, on igen. Path of Exile. Na nézzük, már In the fate of bemutatja, the mi Val van. League, you will find remnants of the ancient Val civilization scattered throughout Rayclast. They seem to attract nearby creatures and affect them strangely. After killing them, the remnant appears to gain some amount of power, but not enough to fully activate it. It seems you will need to find 5 more of these arcane devices, and sacrifice the monsters you find there to fully activate one. But things don't always go to plan. De én ez ilyen These rituálos. devices are old, and sometimes infected by corruption. Twisted versions of ancient Val may emerge. 5 az nem túl sok And egy mob sometimes területen even belül, hogy stronger ezt így foes. megtalálni. De, rengeteg. On fully Hát csak activated gondold el, hogy devices, csak gondold el, you hogy az finally egyben, ha discover 4 its rituálra true purpose. felupgrade-eled a mappodot, akkor a negyedik az Portal mindig a opens bossnál van. and takes you deep underground to a lost temple. Na és Bár akkor mondjuk utána más nagyobb néz. a mappok, ezt nem Atziri, tudom. Queen of the Val. What treasures could still be inside? I think you're gonna want to find out. In front of the entrance is a console of some kind. Jól And néz on ki, hogy itt nem activating csak it, ott áll you a can izé, see a hanem így map of feljön, Aha. kinyílik. Atziri's Igen, personal igen. chambers are on the far side. But how Aha, can és ott anyone vannak get a there? szoba, There elosztó, are disconnected guardhouse, rooms, armory. and the Nem layout átad. doesn't seem to make sense. And that's when you realize the purpose of the ancient devices scattered through Rayclast. The temple is powered by sacrifice, and this energy can be used to modify the very structure of the temple itself. Each time you run the temple, you will be given 6 rooms that you can place, allowing you to craft your own dungeon to explore. Place paths to link up the dungeon, and place rooms beside them full of precious loot. After you are happy with your choices, open the temple and discover the results of your efforts. Azon gondolkoztam, hogy Poe 1-ben ugye ezeket a templomokat el lehetett adni. Vajon ezt is ki lehet venni, és On entering a valahogy room, the árulgatni? doors will slam shut behind Tudom. you, and you will need to face the encounter within. But choose wisely. It's important where you place the rooms to get maximum returns. For example, Mondjuk nekem ebben pont azt tűnik fánnak, hogy megépíted magadnak. Ezt nem tudom elképzelni, hogy megvenném. hát amikor már farmolni akarom a currency-ket, akkor lehet, hogy csak vennék 10 darabot, ami így elő van építve. With better leadership, the garrison will level up. Hát akkor mi benne a making the fán? monsters harder, but Azt ne also more farolom belőle, rewarding. ha rewardot. Different rooms have Na jó, different de requirements for ahogy leveling up. építed, ahogy haladsz vele, For folyamatosan example, farmolod. if you want to fully yeah, level yeah, up a yeah. smithy, you will need to supply it with golems from an adjacent golem works, and hook up a generator to the power network to supply it with power. After Ja, doing ha, so, így lehet the golems beupgrade-elni will be őket. powered up, Igen, azért mondom, hogy making them menet közben is much more tudod upgrade-elni, dangerous. de feltételezem, ezt kurvára nem You fogják don't elmondani need to sehol ezen a memorize what videón interacts kívül. with what. When selecting a room, you will be shown the locations that will make other rooms level up, and exactly what effect it will have on the temple. Hát jó De- arra, hogy csináld, el se hiszem! Na, az jó. El se After running the hiszem! temple, a few of the rooms will destabilize and be removed. It will be Hoppa. up to you to rebuild the temple, adding 6 more rooms each time you come back, making the temple larger and larger. Én And újra larger. futhatom Aha. azokat a szobákat, amiket So, cleareltem? that's the basic Hát, functionality nem of tudom, the hogy temple. respawnolja el. But there is a lot more. Hát, hogyha elvesz az Once építkezésből, akkor Doriani finds out feltételezem, about igen. your travels to Liraval, Valószínű. he will attempt to persuade you to take on a new mission. The temple entrance contains Azt a láttad prototype egyébként, of hogy ez the valami time totem portal volt, amit device. letett? It will be able Igen. to take you back in time, Valami but only óéból to lőtt. one specific point. Right before Atziri triggered the cataclysm that destroyed the Val. He requests that you go back and attempt to stop Atziri to prevent the Val from ever being destroyed. Tehát ez a Poe 1-nek az előző
időben azelőtt vagyunk, mint úgy az agyszövi. Igen. Exile is on the Uh-huh. far side of the temple. Igen. So you will need to expand the temple significantly to get to her. And even worse, her chambers can only be unlocked Na by a most a room kérdés, hogy mi that fogja isn't jobban currently megérni? accessible to you. Odarásolni, vagy In szépen order to deal with kiépíteni? that, Ja, you're going hát to az need to attól visit függhet, hogy majd the mik lesznek a architect of the rewardok. temple. To get to him, you will need to place path rooms. But while doing so, you will probably want to exploit some of the Val technology only available in the past. Once you can travel into the past, a whole new set of rooms are available to you, and they have some pretty insane rewards. At level 1, the corruption chamber can be used to corrupt a single Csak item. úgy igazán, hogy mennyivel szebb a 2 az 1-hez képest. Hát igen. But placing it next to a thaumaturge to run the place, and a sacrificial chamber to provide soul energy, you'll be able to level it up. Óha, And csak akkor it's már worth 3-as it, lesz. because once you get the room to level 3, there are some very nice rewards to be had. Na nézzük például. In a level 3 corruption chamber, you will find this mysterious device. It has a slot to place an item, and it only accepts items that are already corrupted. Hát a korruptid What happens átemet to még egyszer megkorruptálod? Vagy mit csinálsz? Well, Lehet. normally once an item is corrupted, you can't modify it any further. Igen. But this device allows you to corrupt De- your item a second time, Aha, adding secondary another corruption. enchantment. This has the capability to craft some very powerful items indeed. De várj, de el is But ba... be warned. Na, Vice igen. Val are all corrupted. about taking risks in the pursuit Na of power. várjál, igen, és There melyik is a a gambling. 50% chance that the item will be destroyed. 50% elég. Ajjajjaj. Az igen. Jézusom! Ez egy coin 50% flip. esély van arra, hogy nem az, hogy szétbassza, Each hanem room hogy has its teljesen own elszakítja mechanics az itemet. and rewards when it Hát levels bazd up. meg! Many of them contain bosses to fight, Az a coin flip. special drops, De most ki a faszon fogja erre elhasználni a and in gírjeit? many cases, new crafting Hát opportunities. hagyjad már! For example, a level Hát 3 ezt hány darab alchemy lab kalandrát has a kell nasty elhasználni, hogy Val ne legyen construct kuka to az. fight. Sőt, a But karusra if rá you sem can tudod defeat használni, it, nem? you can find Ja. new corrupted Hát akkor... souls. Like Igen, what például Alexis ez mi ez? thesis, which on boots allows you to sacrifice your life to run faster. Ez milyen gyorsan Or mozog? Zeta Qualottle's thesis, which on gloves will revive one of your minions whenever an offering expires. Ah, Get a sacrificial chamber to level 3, and you will need to face a highborn priest of sacrifice. Defeat him to be able to further corrupt a Val unique, modifying it in unpredictable ways. One of the mods of this unique will be Igen. removed and replaced with another random mod. Az igen. For aha, és example, akkor randomot this tesz soul rá. mantle. It gives you an additional totem, Okay. but lowers your totem's life and curses you when they die. By using the machine, this could result in a terrible item if you remove the good mod, but also some amazing items if you replace the Aha. downside. Tehát akkor le tudod belőle a negatív Now, hatást, one ha extra thing to szerencséd mention van. about these Val Na jó, de crafting ez a machines. verzió jobb, mint az, hogy You don't have elpusztítja to az take the itemet. items you want to craft Ja, into the igen. temple. If you don't have the item you want to craft with you at the time, then clicking this button will allow you to create a currency item instead. Az Allowing jó, you to hogyha do the nincsen craft nálad later semmi hasznos, or akkor is trade it kapsz if you valamit. want. Meg ezt el tudod adni. Now there are all sorts of interesting rooms you can find in the temple. But the last one I want to show you today is the Flesh Surgeon. Na nézzük, az mit csinál. A Val Flesh Surgeon can be leveled up by placing him next to a high-level synth flesh lab. Igen. But be careful. The Flesh Surgeon has some rather unpleasant experiments in his personal lab. Éj. Afterwards, you might notice the surgery table just Hogy sitting oda there. torozta azt a If Val are kalapácsot? great at crafting items, why not do some crafting on yourself? Micsoda. After laying down, you'll be asked which limb you'd like to replace. Left arm, perhaps your right leg. Each limb Micsoda. can get a different set of random bonuses. Karakteredet so is choose át tudod wisely. építeni. After getting up from the table, És tényleg try látszik out your new limb. vizuálisan. Aha, It seems to work fine, and even perform better than your normal one. Now, there is just one thing with replacing body parts. If you die and are resurrected, your body will return to its natural state. Ó, You might need to return to the Val Surgeons if you want another robot arm. tehát and akkor maybe vissza get a kell better venni, one next hogyha time. bebuktad a részét.
De addig viszont akkor Some baszó rooms like leszel. the commander Hát can nem give tudom, you a nekem new ez type mondjuk of egy reward. fölösleges Medallions mechanikának that can be tűnik. used to manipulate the temple Attól in függ, other hogy mennyire ways. lesz bonyolult visszamenni és újra megcsinálni. Igen, Quicker igen, hát Blossoms ezért mondtam medallion egyébként, hogy will tudod allow you to vásárolni, artificially boost a akkor például room, nem probléma. even if it doesn't meet the normal requirements to level up. And a Huatalotli's medallion will stop rooms from destabilizing when you complete a temple, allowing you to guarantee getting a reward a second time. Aha, le Hogy tudod if you want to menteni. stock El, ha up on befejezted a double corrupts. templomot, De akkor Aha. le tudsz With all szévelni that szobát aside, belőle. Aha. time to face the akkor viszont architect. szerintem nem lesz, And nem you lesz will be in for a adható fight. és vehető. Mindenkinek egy sajátja lesz. Once defeated, Az you will kapta. find another console that can be used to modify the temple. But this one is Az special. hanyadik, hetedik It allows konzol? you to place new types of rooms Ez with micsoda? specific rewards. There are rooms with specific uniques, Ó, special runes, and currency. Aha. But also a few other, more niche crafting experiments. Like this Igen. one, that can extract the socket balls back out of an item, at the cost of destroying it. Now, biztos. something really important is every league we release Így a adották meg, hogy ki significant lehessen amount of venni a content for the izét? endgame. Aha. Szokádgemet, In order to tényleg, make hogy sure az that the item fate of the pusztul Val el? works well for Hát late game ez. players, we've added Okay. many mechanics to make sure that you can scale the difficulty and rewards to match. Getting some rooms to level 3 adds extra mods to the entire dungeon, and these stack with each other. So in endgame, when you can get some really big temples, you can generate a challenge that can even match the strongest of characters. We also start to introduce ways to store Hoppa, up energy Bervin. for the temple, allowing you to save up many runs Ez so mi you ez, can do them monk? later at your Monk. leisure, and not interrupt your mapping Már too tudjuk, often. hogy milyen buildet fogunk majd építeni, ha a druidát Now in each kivégeztük. league, it's important that we have a new pinnacle boss to test your character's might. In the Fate of the Val, you will get to face Adzeri while she was at the peak of her power. One of the rewards you will gain by defeating the Architect is the ability to place the Royal Access Chamber. Once connected to your temple, you can visit it to finally reach the Queen of the Val herself. This fight takes place at a critical moment in history, right as Adzeri communes with the beast's power and takes her true corrupted form. Now, we are not going to show you the whole fight, but we will tempt you with one of the rewards. This is Adzeri's rule. This staff gives additional levels to all of your corrupted Az gems igen. and lets you trade life for extra damage. Plusz 2 levelet But a in addition to that, korruptus while using the staff, mirrors of refraction will constantly appear on the battlefield. Any projectile you fire at these will split into a nova. Add már, ezt egy darab tap fogja csinálni. Uff, So, Konkrétan Ez elég jó. duplázta a feljeidet. but Ez we elég are jó. also bringing the previous league, Rise of the Abyssal, into the core game. Igen, Along akkor az with a few Abyss akkor changes. tovább viszik. Aha, Na várjál, Now, for those of you who változtatás. haven't seen what happens when a league is over, it's important to understand that you will not be seeing abysses in every area anymore. Igen, tehát nem lesz állandóan, Rise of mint the most. Abyssal is now one of the league mechanics that can show up randomly Aha, in endgame. ja, endgame mechanika lesz akkor. If you want to Így kerül be. specialize in running abysses, hát mint there egy, is mint now a a po tab egyben. Ja, ja. that will allow you to Csak add ugye them most to any mindenhol map is you run. volt. Hát You jó, can hát most also craft the itt most majd a tab balok to add lesznek mindenhol. abyss-specific mods to enhance how they function. Now that Abyss is core, it also Hát needs its own gondoltam, Atlas igen, tree. igen, Atlas Tree-be You can belejött. gain your first points by completing an Abyss. But there are more available for doing depths and killing certain bosses. And there are a bunch of different options. You might just want more monsters and bosses. But you can also make finishing an Abyss 100% chance have a to lead to chance to Abyss overrun boss. a nearby map with the Abyssal. Or make your Waystone modifiers also apply to Abyssal depths. You could Az mondjuk specialize jó. in the interaction with other leagues, or specialize in a specific Abyssal faction. One of the important elements that we have heard loud and clear is that needing to do Abyss crafting on Waystones is quite annoying. So, we have Unveiling. removed that. In fact, we have removed instilling from Waystones as well.
This mechanic felt mandatory on maps because it boosted the value of all other content. Igen, tehát mindig But ezt it was csinálta both mindenki. annoying to do and resulted in a lot of visual clutter. Instead, we are bringing back some of that power on tablets, which you don't need to craft nearly as often, since they last for 10 maps each. Once you defeat the Arbiter of Ash, you will be able to upgrade tablets to a rare with 4 mods using regular currency. Tehát akkor az Arbitet meg kell ölni egyszer, és akkor Even utána this már isn't öt enough to tabletet is fully tud bring back csinálni. the power you Az could jó. have gotten from instilling. Mert legalább So we valamilyen have also mérföldkövet buffed the képvisel bonuses az that endgame-ben. Aha. akkor így. Going forward, we're not going to be adding any more crafting directly to Waystones outside of the basic currency because it adds too much micromanagement. But on that note, Fate of the Veil does bring the ability to corrupt your tablets, hoping to get one of many different random outcomes. Now, with regard to Delirium Fog, even though you shouldn't have to have it on every map anymore, we still did want to make it less visually annoying. Delirium Fog has been toned down significantly. Ez jó, So you won't végül feel kicsit like jobban Legalább látsz. vizuálisan idegesítő legyen. Ne, ez kicsit Another jobban big látsz source of egyébként, mert az problems in előző the nagyon endgame is the durva volt. feeling of getting overwhelmed with monsters. In 0.3.1, we reduced the number of monsters in early in-game in order to help with this, but still scaled up the number of monsters to previous levels by the time you got to tier 15. Well, after letting this simmer for a while, we are still getting this kind of feedback. So we are no longer going to scale up the number of monsters you go as you get deeper into the endgame. Instead, we are scaling up the difficulty and rewards by the same amount. So to be clear, instead of increasing the number of monsters by 40%, they will instead drop 40% more items, grant 40% more experience, and have 40% more life. In addition to all the normal scaling Értem, én szeretem egyébként, amikor nagyon sokan. Persze megértem, hogy This ez ilyen only puhos applies to küldetnek, regular ez monsters, not ez bosses. kicsit volt. We have also reduced the speed Valahol. modifiers that monsters Hát can nem get tudom, én is azt sometimes, szeretem, hogy így which rengeteg also mob van, és helps hogy a little darálod le őket. Nem tudom, de mindenhol ezt Now, mondogatták nekik az we did emberek. have a large amount of Meglátjuk, content for milyen lesz. in-game plan for 0.4.0, but unfortunately we just didn't get time to finish it. The scope was a bit too large, and so we'll need to wait until 0.5.0 for that. But rest assured, there will be a ton of upgrades for the existing leagues, as well as new pinnacle bosses, and a significant overhaul to the Atlas passive tree coming soon. Now, another problem that becomes a much bigger Na, issue ez in the viszont- endgame ez viszont is game fontos. Mondta, hogy endless passive and we tree. have done a lot of work here. The primary issue is CPU load. And to address Ez that, szerintem az egyik a lot of legfontosabb things have been változtatás lesz, hogy optimized. Hát igen. We have done a lot optimalizáljanak. of work to take Hát az kellett rá advantage nagyon. of your CPU cores. You should see frame rates of at least 25% higher, and a lot less bad frame spikes during gameplay. Igen. It Hát does igen, make igen, az quite a kell. big difference, especially on consoles. A Az lot előző more work liga in this kezdés area ez nem is volt éppen a ongoing, and you will legjobb continue to see élmény. performance improvements over the next few months. Hát mondom, most course, az egybe, a another Breach és a important area Hive, az is game konkrétan balance. teljesen tönkre teszi And a we have made a a lot of streameket. changes. Now, most of these we will save for the patch notes, but I'll do a quick summary of some of the numbers. As well as adding 11 new unique items, we have rebalanced dozens of others that are not currently used very often. We've also done a pass over lineage supports. 21 of them have been rebalanced, as well as adding 9 more. Alongside the 2 new Druid ascendancies, we have made balance changes to almost all the others, with some of them getting a grander rebalance, such as the Smith of Katava. Alongside the 20 plus new Druid skills, we've also rebalanced Ennyi aztán 90 a other active skills across all the different classes. And to top it all off, there are also over 250 new passive skills added to the passive tree. Jézusom! These changes should go a long way to increase the viability of many more skills, uniques, and overall build variety that can tackle our most challenging content. Oké. Még egy közel 300 We're going passzív to be skill, az talking így about még our úgy new supporter beficcent. packs. Jézusom! Today, we're launching 2 new series of supporter packs. Hát The nézzük, hogy néznek Precursor ki. and Kalgurin packs. Each tier contains the pack's full face value in points, alongside several százlábú. exclusive microtransactions. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic and do not affect your Hát ilyen character's kicsit power New World-ös or kinézete progression van in ennek a any way. izének.
The precursor series Na of nézzük. supporter packs ez contains mi ez az 6 óriás? exclusive microtransactions. Az a kovács? First up, the marble néz ki. statue character effect. Once you finally stay still for a moment, a podium rises up out of the ground to Ne, amíg immortalize elmész you, afkolni. turning your skin to marble. Addig iszélt. When you Egy ilyen next move, szoborrá stone Oh. crumbles around. Na mondjuk ez funny. Igen, Ez Precursors nice. have mastery over Ez gravity egy manipulation. smart move. És hogy So too can széttörik, you ha now with the elindulsz? Gravity Ja. Well portal. Ez a portál Witness the effekt power rossz. of its pull as you approach it. Ja. Draw in enemies with your own gravitational pull with the awakened precursor armor set. Oh. Ez armor set. The precursors designed and built many mysterious ancient beings. This one used to serve as a scout that would patrol and tase intruders. Why salvage gear yourself when the master of the forge can do it for you? Ez lesz a Molten szelvicselő. gold spills out as the forge master breaks down your És items. ott szétveri. Hát lehet egy efe animációja annyi. The relic of the precursor's map device is a mysterious machine rossz that amúgy. sits atop ancient colossal statues. It keeps track of the number of charges consumed on your precursor tablets used in the device. The Kalguran pack series also contains 6 exclusive microtransactions. The Kalgurans had astounding skill in Isten! astronomy, being able to track cosmic events with absolute precision. Harnessing that skill, with the astronomer's level up effect equipped, you too can now see exactly how long it took you to level up as it outputs the time in chat. Ja, kiírja a level upot, meg The mennyi time időbe taken to reach your került last neked, 3 meg a levels is statisztikát also is. displayed on Oh. the item, so you can link it when you Ez have a tök jó, hogy time ez you're például egy proud. ilyen kozmetikhez kötötték, hogy Crush unique enemies by unleashing the wrath of the lost Kalguran fleet, led formerly by Captain Heartland himself. szétlő az ágyuk. A Kalguran seafarer needs armor fit for the treacherous seas of Mondjuk Reakciók. nekem ez egy picit This sea has you fölösleges. covered with the classic tricorn, Ezt az and armort, of ezt majd course, jobban megérted, a hogy játszod az új szezon, vagy a The az lost új treasure weapon aktot. skins top off your appearance. Új aktot. Nem feltétlenül, már magát az, hogy megölöd a boss és akkor bejön ez az effekt. Szóval ez Ja. a... Én nem ez a használom CFT őket, mert mindig shields. megijedek tőle, és elgördülöm, vagy elkezdek After a elindulni. Igen, long day pont of azt akarom, hogy annyi plundering minden loot, történik általában a retreat to the képernyőn, hogy Kraken's Cove nekem ez ilyen A túl home of más some of ahhoz, the hogy most azért még deadly fizessek is. ocean-dwelling creatures in Ez a Britain. Úgy kell hideout. elképzelni, hogy berakják Many valamiért ships have met their rewardként, mert demise here. kinyitod, és te kikapcsolod. Igen, de ezt What better látod? to accompany Egy you ilyen in the Kraken's kalózos, Cove szigetes than a Kraken hideout. itself? Menő, Ez menő, nagyon Place jó. your stash with Ez... a dormant kraken, waiting for its prey. As you approach, it will awaken and terrify Meg both ez you mint stash and azért any az elég guests in your menő. home. Ja, igen, ez poén. Alongside this, an extra stash skin item will be granted to you, and when placed, will automatically open to any stash tab set with the currency affinity, to help having to navigate through your tabs. Ó, Additionally, any microtransactions from the supporter packs will be Lustaság made felső available for foka. use in Path of Exile 1. És ugye ezek mind Poe 1-be Thank is you very lesznek. much for all your ongoing support. We're just about to start the Q&A with Ziggy D. Na, az igid is Q&A-t, Afterwards, azt már... at 11 a.m. NZ time, Várjál. we'll post the patch notes. Ó, With ilyen release korán at the end kapunk of next patch week, note-ot. our Az jó. community team will be posting Gondolom azért, crucial meg 200 information you'll plusz need for the talent, release. talentpont, és Keep an eye ezért on nem the azt news. csinálják, hogy mint hogy Thanks pár for nappal joining us előtte today megkapod a and patch checking note-ot, out és aztán our találsz mire latest egy ilyenre. végigolvasod az egészet, már We're rég looking megy a forward to season. playing alongside Igen, our igen. fellow shapeshifting Vagy bocsánat, itt exiles, liga van. all Ja. while uncovering lost Val secrets by doing some dungeon crafting. We'll begin the Q&A shortly, so please get your questions ready. Get your questions ready, srácok. Na, mit gondolsz? Hát, amúgy nagyon tetszik, nagyon érdekesek, ez a map crafting, ez kimondottan bejön. Szóval az, hogy az Incursion templomból csináltak valamit, aminek van értelme, és jól is néz ki. Igen, sokkal átláthatóbb, mint az új, vagy a Poe 1-es verziója, tehát... Igen. Meg nincs benne, tudod, mitől tartottam? Hogy ne az legyen, mint amikor emlékszem, amikor neked először megmutattam a templomot, hogy ott a triál, akkor bemegyünk, és nagyon gyorsan kell elrohanni erre, és tudod, és nem volt időt körbenézni se, és az elsőt le is féleltük. Sikerült egyébként egy olyan ránt mennem az Incursionbe, ahol egy szobát így sikerült úgy kiklírálnem, hogy az összes mobot meg tudtam benne ölni, mert lejárt az idő folyton. Mert van olyan, amit úgy spawnol le, hogy így 3-4 másodpercig egy darab mobbal nem találkozol. Hát az a gyors buildeknek kedvez, az biztos. De ezt azért örülök, hogy ezt kivették belőle. Érdekes lesz ez a
az új, hogy a megműtöd magad, az számomra... Az érdekes mechanika. Igen. Az viszont, hogy halálonként, az lehet, hogy az elsőnél még azt mondom, hogy jó, hihi, utána visszamegyünk, de utána, hogyha valami olyan van, tudod, ami nagyon tetszik, és nagyon szeretném használni, és éppen beficel egy halált, tudod, és azért elveszíted, és utána vissza kell menni, ez szerintem tudja, hogy ez lesz az első dolog, amit majd változtatnak. Szerintem azért nem, mert én ebből úgy vontam le, és pont ez a test upgrade mechanika az, ami megerősítette bennem azt, hogy a templomot azt így fel fogod tudni teljesen építeni. És nekem van egy olyan érzésem, hogy az elsőnél még talán rárásolsz arra, hogy leklíreld a végét is, de utána a második körben már inkább ki fogod építeni azt, hogy ezt a prosztetikes mechanikát használhassd folyton, ha meghalsz a mapnál, vagy akár itt bent. Tehát, hogy mindig vissza tudj oda térni. Mert ugye azt mondta, hogy akkor fog majd egy-két dolog eltűnni, hogyha a boss legyőzöd, és akkor ugye komplitáltad a templomot. Aha. Tehát én abban bízom, hogy itt az lesz, hogy azok meg ugye le tudod lokkolni, tehát hogy ezeket így megcsinálod, és akkor azokat a craftokat, amiket így összeszedsz, és neked tetszik, azt újra visszamész és felrakod. Nyilván lesz valamilyen kosztja, tehát az XP lose-on kívül még majd resource-t is veszteni fogsz, ha meghalsz, tehát még fájdalmasabb dolog lesz ez. Én kíváncsi leszek egyébként, hogy többi klasszal mi van, mert egyébként majd a patch note-ban majd meglátjuk, mert igazából azért érdekes, mert ez viszont annyiban más, mint mondjuk az előző liga, vagy az azt megelőzők, akár ahogy a egyesre hasonlítom össze, hogy itt ugye mondtam a Jonathan, hogy nem készültek el időben a többi mechanikának az update-jével. Tehát eddig mindig olyan volt, hogy azok is kaptak valamit, tudod, így pluszba. Úgyhogy mondta, hogy ezáltal a következő az majd igen stack lesz, tehát hogy az ott majd nagyon meg fogjuk kapni rendesen az áldást. De majd kíváncsi leszek egyébként. Remélem, hogy ezek az új skillek, meg valamik, tudod, azért láttuk, hogy a monkos témában is felhasználhatók, meg nekem az elementalisnál nagyon tetszett azt, tudod, amikor itt ez a keverte ott az elementálokat még jobban, és még jobban spreadelhetett azokkal a skillekkel. Igen. Az apokalipszissel mondom, azt el tudom képzelni, hogy minden elem ömlik le, és egy tornádót így végig dobsz rajta. Igen. Az úgy jól nézett ki. Megmondom őszintén, szerintem a játékosok nagy része druidát fog kezdeni. Ez biztos. Az lesz ez érdekes, hogy majd a druid fegyverek, tudod, ezek a talizmánok, ezek majd hogy fognak menni. Meg tényleg, hogy ez a weapon swap most kell-e, nem kell-e, azért még számomra ez még nem egyértelmű. Igen, erről nem beszéltek. Mert mondom nekem, tehát a talizmán egy fegyver lesz, ami ráadásul nem is offhand, tehát ez nagyon fontos, hogy nem egy totem, mint a Diablo-ba, hogy így egy offhandként ott van a kis totemed, hanem ez lesz a main weaponed. És én nagyon sok olyat láttam most így itt a videóban, amire nem tértek ki, hogy human formban egy staff van az embernél. Aha, igen. És hát nyilván, mivel ott elemekkel meg spell damage-ből operálsz majd, ezért ott nyilvánvalóan egy staff, vagy egy wand, vagy hasonló sokkal jobb lesz, mint a druidos totem. Vagy nem tudom, hogy fogják hívni, mindegy hívjuk totemnek. És én úgy tudom elképzelni azt, hogy így a swappolás a human form és a druid többi formja között akkor lesz hatékony, ha a fegyvert is swappolod vele. Hát de azt, ezt ne felejtsd, de a PoE 2-be ott abban úgy van, hogy nem kell, hát nem mint a PoE 1-ben, hogy tudod swappolod a fegyvert gombbal, hanem hozzá tudod a tárcsát a skillhez. Igen. Hát én nagyon reménykedek, hogy automatán fog ez így történni majd. Persze, nem arra gondoltam, hogy neked kell fizikailag megcsinálnod, tehát oké, hogy automata lesz, de mégis két fegyver lesz szükséged ahhoz, hogy a buildet működjön. Igen, tehát akkor kettő kell, ja. Tehát most feltételezzük azt, hogy azért a legtöbb buildben a fegyver az, ha a max szintjét nézzük, akkor általában azért egy drága dolog. Hát igen. Itt most 2 fog kelleni, tehát egy sokkal drágább buildről indulunk alsó hangon, még a League Starterben is, mert 2 darab fegyver lesz az, amire el kell költsed a resource-odat. Kíváncsi leszek, nagyon sok fog múlni szerintem egyébként a Druidon, azon, hogy játszik, hogy majd az endgame-be beszkéles statokkal. Először is kicsit félek tőle, hogy megfelelően nagy attack speeddel, tudod, nehogy túl hülyén nézzen ki a mozgása. Aha, mert hát igen, tehát, hogy tudod, hogyha ilyen nagyon hullámzó, tudod, nagyon, vagy hogyha esetleg tudod, ilyen túl nagy attack speeddel, nehogy a modellnek tudod valamilyen glitch legyen, tehát ezt remélem, hogy ezt valószínűleg remélem, hogy megnézték.
de azt majd meglátjuk, meg én arra is kíváncsi leszek, hogy amit te is mondtál, tehát hogyha összehasonlítod mondjuk ezt egy jelenlegi monkkal, ami ilyen eszeveszett gyorsan tud menni. Egyébként még az én nekem a kb. 15-20 diványos izém is, mostani szezonos monk gírem, az is olyan, hogy egyébként én kurva gyorsan tudok menni relatíve. Ahhoz képest, ahogy ez a medve vagy farkas mozgott. Igen. Tehát, hogy ez milyen lesz vele majd így a map clear, mert az, hogy oké, hogy az elitekre jó, meg ilyesmi, de azért szerintem majd meg kell néznünk azt, hogy milyen lesz mapozni vele. Nem, itt közben írták egyébként a srácok a chatten, hogy nyilván nyálcsorgatás szempontjából azért itt egy picit le lett lassítva a dolog, hogy jó, hát lássuk, hogyan mozog meg minden, és ez amúgy tök jogos, de nekem ez pont az ellenkezőjét érte el, mert én azt láttam most jelen pillanatban, hogy oké, szép, látványos, jó, de az, hogy 6 másodpercig tart megölni egy sima fehér pakkot, hát ne haragudj, de az én elmúlt 1 hónap tapasztalatom a poéból, az nem az, hogy ez jó. Hát majd meglátjuk, hogy mi lesz az endgame-be. Meg arra is kíváncsi leszek egyébként, hogy a formák közötti, nem akarom azt, hogy a maci az a előkészített AOE-jával üssön nagyot, egyébként meg ne üssön eleget, meg attól is félek, hogy a sárkány ne legyen túl puhos, tudod, hogy ne az legyen, hogy rászaladnak, azt összeverik, tudod, és csak folyamatosan úgy érzem, hogy menekülök, vagy valami ilyesmi. Nem tudom, majd meglátjuk. Sok múlik egyébként a gameplay-en. Igen, meg én nem láttam arra indikációt, hogy az összes formot használni fogod egybe. Hát szerintem biztos, hogy rá fog speccelni az egyikre. Egyet. Mondjad? Biztos, hogy rá fog speccelni egyre szerintem. Hát jó, csak nekem, én pont ezt vártam, hogy majd az lesz, hogy minden szituációhoz más lesz. Tehát pont a Druida lenne a tökéletes poe champion azért, mert legalábbis nekem, de szóljon közben bárki, hogyha nála nem így van, a legtöbb builddel az a probléma, hogy vagy nagyon erős AOE-ja, vagy nagyon erős single targetje van. De nincsen egy olyan, ami balanszol. Tehát ugye az Animated Weapon buildunk is PoE 1-ben, ki kell cserélni 2 gemet így a boss előtt, hogy egy kicsit jobban ráfókuszálj a damage-re, és nyilván, mivel a többi része a buildnek nem erre van ráépítve, ez csak egy kis boost, nem igazán erős. És itt meg lehetne azt csinálni, hogy a maciban AOE-zol, a Vivenben abban utilities-el, gyorsabban mozogsz, gyorsabban clearers, stb. A farkas az meg a single target. Ezt így be lehet, ezt így el tudom képzelni, hogy be tudják építeni. De nem úgy néz ki, hogy ez lesz a koncepció, és nyilván majd megnézzük, hogy mit csinálnak vele az emberek, mert azért azt tudjuk, hogy a GGG szeret így bedobni mindent az asztalra, és akkor jóan rakjátok össze, aztán szóljatok, ha készen van, majd balanszoljuk, ha valami szükséges. Igen, tehát ők egyébként fundamentálisan más tervezési dizájnvonalat követnek, mint például a Blizzard. Ugye a Blizzardnál ott handcraftolják, hogy ebbe a buildbe ez így illik bele, ez így működjön, és akkor ezzel optimalizáltan, ha ezzel használod együtt, akkor ez egy baszó szinergiát csinál. Ők meg azt mondják, hogy figyelj, itt van 30 skill, meg 20 meg 200 passzív, szia! Nem tudom, mit csinálsz vele. Sok sikert! Igen. Ez van, ezt tudjuk adni. Rakd össze, ahogy jónak látod. Igen, ha gyenge lesz, majd buffoljuk, ha túl erős lesz, majd nerfeljük, amúgy meg csapasra. Igen, csókolom, ennyi volt. Ja. Igen. Jó, amúgy ez egyébként abból a szempontból nem baj, hogy azért sokkal érdekesebb ettől a játék, mint a Diablo. Hát az biztos, hogy akkor itt több opció van. Viszont egyébként megtörténnek olyanok is, mint ami a PoE 1-ben is volt, hogy voltak ott is skillek, vagy kombinációk, amik szezonokon keresztül ott halott, idézőjelben halott megoldások voltak, mert annyival gyengébb volt, mint az átlagos, tudod, többi build, vagy ilyesmi. Ja, de Diablo-ban is csinálnak olyat, hogy, hogy alapvetően is halott a build, tehát hogy már a kész itemeket is úgy kapod, hogy ez úgyse fog működni. Hát, majd meglátjuk. Én arra leszek még kíváncsi egyébként, hogy például akár mondjuk egy-két ilyen meglévő gemet, hogy fog felhasználni majd a Druid. Meg arra is kíváncsi leszek, hogy az új Druid által behozott dolgokat hogy építi be a többi klassz. Viszont nem beszéltek a kampányról, tehát valószínűsítem, ezt neked is mondom előre, hogy allokáld rá a szabadidőt erre a kampányra, mert az utolsó chapter, amit beraktak, ha nem nyúlnak bele balanszba, tudod valamit, hogy más legyen, akkor én azt mondanám neked, hogy szerintem azért az akt 4 az hosszabb volt, mint az akt 3, pedig az akt 3 is kurva hosszú volt.
Amúgy nekem az Akt 3 azért volt hosszú, mert a Poisonous Cobra bossnál szoktam vagy 6 órát. Aha. Mire le tudtam ötni, úgyhogy, de ez most már elvileg nem fog megtörténni, mert most már értem, mit csinálok, de ezt majd meglátjuk. Fú, az nekünk feg volt. Tudod, hogy öltem meg ebbe a szezonba? Úgy képzeld el, hogy oda mentem, és úgy voltam vele, hogy hát nem nagyon upgrade-eltünk írt. Tehát elmondom neked, hogy odaértünk, és még voltak rajtam 12-es itemek, tehát így 40-valahányas szinten. Tehát nem nagyon örültem, hogyha megütöttek. Tehát úgy nézett ki, hogy miután belehaltam 5-ször, akkor utána szerintem a 6. vagy 7. alkalomra úgy öltük meg, hogy abban a pillanatban, amikor meghaltam, összezuhant, mert poisonous voltam. Ennyi. És akkor így néztem, hogy és akkor mi lesz, és tovább ment a cinematik, hogy megöltem. Jó, mondom, akkor így... A win az win. Igen, akkor ez egy win. Akkor... A win az win. Ennyi, igen. Pont, kész vége van. Nincsen a felláta. Igen, úgyhogy én kíváncsi vagyok. Most azon gondolkozom egyébként, hogy az új területen vannak egyébként ilyen havas dolgok, és én nagyon emlékszem arra, hogy amikor lightningos buildet játszottam még szerintem így a második patch környékén, akkor a 2-es bosszal valami olyat szoptam. Mert egyszerűen nem sebeztem, tudod, egyáltalán. Tehát így, míg az első szezonban emlékszem, amikor kijött ez a legelső Early Access, akkor a Firebuilder én szanaszét vertem. Tehát mindenki úgy nézte, hogy így mindent megraktam, az egész kiegészítőben. Jaj, ezt emlékszem, azt mutattad nekem igen, hogy azt a boszt, azt te hogy ledaráltad. Igen. És utána, mondom, második alkalommal azért nagyon-nagyon necces volt ott a lightningra menni, és a boss alatt vörösen ki van írva, hogy a lightning resistance. És akkor ez így nem volt egy boldog élmény. Viszont azon gondolkozom, hogy Frozenes, az Akt 1-es, az ugye frostos. Akkor farkas, ami csinál ilyen frostos dolgokat is. Igen. Majd meglátjuk, hogy ott mi lesz. Viszont az a jó, hogy itt, ahogy láttam, ugye van többfajta elementális, viszont a formaváltás, ugye, hogyha 3 forma van, akkor ilyen különböző vajon iterációkban lesznek, tudod, hogy maci vagy farkas vagy maci, sárkány vagy farkas, és akkor így valami nem lesz. Skillgem lesz a formád, és a talizmánba fogod tudni majd bele szoketelni. Mert közben írja itt Ropika, hogy nincsen klassz megkötés a talizmánon, ergo azt tudom elképzelni, hogy tudja majd használni más is, és az lesz a talizmánnak a képessége, hogy bele tudod rakni a druidának a skill szoketjeit, ami a formváltást engedi majd. Na, ez nagyon érdekes, mert hogy mit csinál mondjuk egy warrior a talizmánnal. Na mindegy. Majd ez érdekes lesz. Mondjuk a warriornál pont el tudom képzelni, hogy a macis warcryokra ad valami buffot a talizmán. De tudom, el tudom képzelni, hogy mondjuk prefixként rajta lesz a talizmánokon az, hogy most csak mondok egy dolgot, hogy mondjuk a warcryok 10%-kal erősebbek. Akkor mivel ütsz? Mert hogy az, hát akkor az is 2 fegyverrel? Tehát, hogy akkor így a többiek is kapnak egy jó fegyvert. Hát lássuk be, egy talizmán az nem egy fegyver, szóval... De abba a slotba kerül. Tehát, hogy így... igen. Tehát hát a weapon swap-os fegyvered lesz. Ja. Jó, hát meglátjuk. De meglátjuk, így van, mondom. Igen, érdekes, nekem is sok kérdésem van. Ja, és ahhoz mit szólsz, hogy plusz 300 skillt kapunk a passzívvára? Szűte. Szükségünk volt rá, nem? Abban a szempontból megértem, hogy jelenleg például a devbe azért volt olyan, hogy most én nagyon közel voltam mondjuk egy ilyen energy shield-es témához, de sehol nem volt ugye life. Tudod, sehol. Tehát, hogy így hol van valami life, vagy valami ilyesmi. Tehát, hogyha mondjuk ezek esetleg bekerülnének, az nem lenne rossz. Azt adnám, megmondom őszintén. Meg néha, hát a minionosnál is megvoltak a klaszterek, de hogyha például valami minionost akartál valami mással összekeverni, akkor is ilyen nagyon furán kellett tudod elmászkálni másik irányba. Tehát remélem, hogy azt csinálták, hogy kicsit kiegészítették azt a területet, hogyha mondjuk az a klaszterem mondjuk csak sok minionos van, akkor ott van a környéken még valami más is, ami tudod, ami elérhető és hasznos, ilyen generális dolog. Tehát az nem lenne rossz amúgy. De majd én inkább az ilyen egyedi ízékre, tudod, hogy nagy pontokra leszek kíváncsi, mint az olyan, hogy immun vagy erre, immun vagy arra, hogy van-e valami ilyen baszópont. Ez úgyis majd számít sokat. Úgy. Igen. Hát kíváncsi vagyok, milyen lesz, megnézzük majd, ha nem is jövő héten, de utána már biztosan. Ja. Na figyeljetek, srácok, ez most ilyen bejelentős beszélgetés
stb. Különleges adás volt, ez a heti plusz adásunk volt. Azt tudom nektek elmondani egyébként a jövő héttel való tekintettel, hogy valószínűleg a hétvégén szerintem egy stream nálunk biztosan lesz. Nálatok lesz stream valamikor? Hát mi most holnap fogunk, jövő héten marad a szokásos menetrend, és hát így, hogy pénteken kijön a liga, így azért lehet, hogy én egy league startot, vagy egy szombatit beiktatok, de ez ugye nálam itt a gyerkőcök miatt azért eléggé nehézkes, hogy a nem megszokott, berögzült időkkel dolgozzunk, de szerintem megpróbáljuk megoldani, mert azért ezt illene elkezdeni. Úgyhogy mi majd szerintem konzultálunk erről, Bence, és esetlegesen elkezdhetjük együtt. Jó, megbeszélhetjük. Nagyon örülök, hogy csöten már jelezték, hogy tetszik nekik ez a közös kooperációs... Jaj, de cukik vagytok, hát mindjárt ide csöppenek. Akkor köszönöm szépen a figyelmet, és akkor ne felejtjétek a Let's Level Up-ot, kövessétek be a YouTube-on, ott tudjátok megtalálni nekik. Nagyon szépen be van osztva, hogy mikor mi várható. Nálunk kicsit káoszosabb, de a hétfő meg a szerda az a fix nálunk. Figyelj, nálunk lehet, hogy jobban be van osztva, viszont legalább rendszeresen csúszik, vagy átalakul, úgyhogy ne aggódjál, a gettó az itt is megvan, de ez szerintem a szépsége, bár nagyon próbálunk róla leszokni, és igyekszünk mindent megtenni, hogy ez ne forduljon elő. Még egyszer köszönöm a figyelmet, jó szórakozást, szevasztok! Minden streamben új csodát tárnak elénk. Együtt haladunk a sikeres ösvényél. Let's level up, itt van minket ösztönöz Viktor és Robi, még lesz a jövő.